Nincsen egyetlen egy kibaszott játék se. Nem bírom én ezt így tovább. 2024. No games. 2025. Még mindig no games. Elnézést az újonnan jövőknek. Én Rákos Mákos vagyok, és most nem tudtam egy jó intrót kitalálni. Induljon már a videó. Mit értek az alatt, hogy nincsenek játékok? Hát azt, hogy nincsenek játékok. Erre néhányan azt mondjátok, hogy de az Repo, és a Schedule 1, és ez a Assassin's Creed. először is a Schedule 1 az rossz, mivel hogy drogokat árulsz, és az bad, mivel hogy én azt mondtam. Nyald le a faszom. Az új Assassin's Creed az csak egy óriási George Floyd utalás, és jó, a reput megkaphatjátok. De még így is, van egyetlen egy darab játékotok. 2024-ben pedig hány játék is jött ki, ami több mint 2 hétig élt? 4. 4 durca játék. 5, ha kedves vagyok. Ezzel ellentétben vegyük mondjuk 2013-at. GTA 5, The Last of Us, Battlefield 4, Outlast, Payday 2, Far Cry 3, és... Fat Cry 3. És még a Plants vs. Zombies 2 is. Jó, az mondjuk eléggé mid. Egy dolog, amit nem tudok eldönteni, hogy ruhelleme, azok a remake vagy remasterök. Egyben jó látni egy régi játékot egy újabb és szebb motoron futni, de egyben számomra úgy tűnik, hogy a nagy részük csak a pénztárcádra hajaznak. De egy dolog, amit kimondottan utálok, azok az olyan folytatások, amiknek nem kéne létezniük. Mondjuk a botrányos Saints Row. Ez szó szerint játszhatatlan. És ha mégis normálisan fut, akkor meg hihetetlenül unalmas. Ahogy egy híres filozófus mondta, vannak évtizedek, amikor nem történik semmi. És vannak hetek, amikor nem történik semmi. Nothing ever happens, bazd meg! Öld meg magad. Csak játsz régi játékokkal. Legközelebb, amikor el akarod indítani a Shake 2-t, vagy a Valorantot, tudod mit? Ha Valorantozol, akkor csak szimplán ugor ki az ablakon. De most komolyan, én nem viccelek. Nem szeret a családod, és szerintem sose fognak. Nem olyan nehéz belépni egy kádba, és lefürödni! No, hol is tartottam? Ja, ha legközelebb el akarod indítani a Shake 2-t, vagy a Rainbow Six Gay Sexet, és rage quitálni akarsz az első kör után, akkor inkább indítsd el a Cry of Fear-t. Annyi jó régi játék van. Abban az időben nem csak a pénz motiválta a játékkészítőket. Tényleg energiát raktak a projektjeikbe, és nem csak egy újabb open world slop szart csináltak. Manapság rájöttek, hogy az átlagos normi videójáték fogyasztó minden söpredéket is meg fog venni. A nagy dolgok megkövetelik, hogy az ember vagy hallgasson róluk, vagy fenkölt hangnemben szóljunk róluk. És mi már egy ideje hallgatunk. Itt az ideje, hogy tegyünk is valamit. Nemrégiben elkezdtem játszani egy kis gyöngyszemmel, egy gemmel, hogy szépen fogalmazzak. Ez a játék nem más, mint a First Encounter... Mi a faszom már, mi ez neve? Ez nem más, mint a First Encounter Assault Recard. Ez a játék 2000-ben adták ki, az aztán nem ma volt. Nos, ezt a majdnem 20 éves játékot hasonlítsuk össze mondjuk az Assassin's Creed Shadows-zal. Mert nagyon rühellem az Ubisoftot, és akarom, hogy tudjátok, hogy mennyire rühellem őket. Amúgy egyáltalán nem azért csinálom ezt a szegmenst, mert a Fear felét véletlenül videóra vettem. Vessük össze a bevezetésük. Az Assassin's Creed Shadows egy majdnem 15 perces kisfilmmel indul, amelyben bemutatják a szereplőket, a helyszínt és a történet idejét. Ezt követően egyenesen beledob a játékba, egy tutorial formájában. A játék még bemutatja a védekezést és a többi boring a játékmechanikát. Aztán egy kis minibosst le kell kaszabolni. Jaj, nekem! Szóval körülbelül úgy indul, mint minden másik Assassin's Creed játék. Egy különlegessége ebben a játékban az az, hogy 2 főszereplő van. Wow, hihetetlen. Nem mintha faszom mi is volt az a játék? An Army of Two. Az Army of Two is bazd meg 2 kurva főszereplő van, és hogy mind a 2-t egyszer irányíthatjátok, mivel ez egy split screen co-op volt. Kicsit off-script. Egy másik dolog, ami meglepett engem, az a Clash of Clans kinézetű faluépítő. Oké. Nem tudom miért van benne, és nem fogok 70 eurót kifizetni, hogy kiderítsem. Nem nagyon értek hozzá, de ha jól láttam, maga a játék csak 2 óra után indul el, azaz ez a pont után a játék elengedi a kezed és szabadon szaladgálhatsz a gyönyörű szép pályán.
Most nézzük meg a Fear bevezetőit. Egy gyors, körülbelül 5 perces intro után már is egy pisztoly van a kezedben. Ennek a játéknak nem a sztori az erőssége, sokkal inkább az atmoszféra építése és a bajó játékmenet. Jézusom! Az első pálya egy nagy tutoriál, ami elmagyarázza, mi hogyan működik. De ha sosem vagy igazán veszélyben, nincsenek ellenségek, akik megölhetnek, helyette vannak látomások. Remélem, ezt megmutathatom YouTube. Ha emiatt leszed a videómat, akkor egy punci geci vagy. Ja, és az én hihetetlen célzásom. Ez az első szint arra szolgál, hogy megismerd az alapokat, és megszokd a bone chilling, slow burn, A24 forma atmoszférát. Az igazi akció a második szinten történik. Először is az egész csapatodat megölik, le tudod lassítani az időt, és halhatatlan vagy. Ha nem rákos-mákos a neved. Úgy látszik, engem ruhál a játék. Minden tűzharcban az ellenség van létszámfölényben, de neked szupererőd van, így kiegyenlőtődik a játéktér. Egy kisebb, de számomra nagyon fontos részlet azok a fegyverek. Ez egy FPS, szóval nem tudom miért kicsi részlet. Minden fegyver, még a legkisebb pisztoly is egy óriási krátert hagy a falon, miközben jó sok port dob föl. Emiatt minden fegyver erősnek, és sajnálom, hogy külföldi kifejezést használok, satisfying. Ehhez a kis részlethez ide kapcsolódik a gore. Ha egy sétes puskával rohangálsz föl alá, lehet, hogy néha látni fogsz egy ilyet. Egy embernek leszedel a karját, egy másik végtagját, vagy csak egy vörös köddélő tetszégenyt. Minden fegyvernek van egy kicsi visszarugása, és a hangtervezés professzionális. Hihetetlen! Ha nem találtad Fairnek ezt a kis összehasonlítást, nem érdekel, te kis hülye Ubisoft soyboy. Ezt a videót a semmiért csináltam. Ez csak egy kis szkicórend volt. Én nem fogok semmilyen változást elérni, de remélem néhányotok elindít egy másik játékot a megszokotton kívül. Játszottak egy játékot, ami szeretettel és odaadással készítettek. Az idő halad előre, és mi szeretnénk hinni, hogy minden, ami benne van, előre halad. Hogy a fejlődés előre fejlődés.